Nem. Pattog. Nem. Hogy kavics. Jönnek, nem. Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli. Hogy? Ezt mondogasd. Kufli. Pattognak, mint egy labda. Ugrálnak, mint egy bolha. Színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony Dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. A kuflik és a mohamanyi. Békés délelőtt volt az elhagyatott réten. A kuflik éppen csendes hason-pihenőversenyt tartottak, a kupacuk oldalán. Ez meg mi lehet? Valaki szomorkodik a közelben. Megnézem, ki lehet az. A következőket látta. Balra egy vidám fűcsomó, jobbra két boldog bögre, lent a kupac aljában néhány gondtalan pitypang, kicsit odébb pedig egy derűs hangulatban poroszkáló lábas csiga. És amott a távolban ott sem látott más, csak egy mosolyogva repkedő, felhúzhatós műpintyet. Na, de akkor ki sóhajtozik? Szerintem egy mohamanyi az! A kuflik csodálkozva néztek Bélamára. Fiatal koromban néhány évig egy erdőben laktam. Ott hallottam gyakran ezt a hangot. Egy moha után sóhajtazó mohamanyi. Nehéz bármi mással összetéveszteni. Keressük meg! A kuflik feltápászkodtak hát, és körbejárták a kupacot. Még soha nem láttam szürke mohamanyit. Szerintem még nem láttál semmilyet se. Te meg hogy kerülsz ide? Véletlenül. Senki sem keveredik másként erre a világvégi rétre. Eljöttem az erdőből, ahol éltem. Az erdő döjfös mágusa üldözött el bennünket. Kihirdette, hogy a világ legvidámabb erdeiben ezentúl tilos a sóhajtozás. Kevés vacakabb erdőt láttam. Még moha is alig akad benne. Ezért is sóhajtoztuk naphosszat a társaimmal. Szomorú történet. Gyengének érzem magam. Napok óta nem jutok mohához. Ezért is vagyok ilyen ronda szürke. Máskülönben pompás zöld a színem. Vagy sóska nem jó helyette? Fúj, csak moha jöhet. Semmi más. Akkor nincs más hátra. Megpróbálunk valahonnan keríteni. Így is történt. A kuflik szétszélettek a réten. Pofánka a puszpánk bokrok alatt keresgélt, Zödön a cakkos tüskefüvek között kotorászott, Hilda a zselécserjék környékén kutakodott, Valéra gombóckövek árnyékos oldalát vette szemügyre, Titus pedig egy kiszáradt böhömtölgyet vizsgálgatott. Fityérc pedig hát egy sokat látott tokáskányától kért tanácsot. Na nézd csak, moha! Ó, remek kis moha! Délután lett, mire a kuflik visszatértek. Szomorúan, mert egy szál mohát sem találtak a réten. Nagyon elcsodálkoztak, amikor meglátták a kizöldült mohamanyit. Hát persze, hiszen annak idején Hilda a kupac mohás oldalára ásta az üregét. Jé, tényleg, ez valahogy nekem sem jutott az eszembe. Egy szálig megette az összes mohát. Nem ettem meg, hanem bemoháztam. Az nem ugyanaz. Idáig rendben van, de mi lesz ezután? Ha egy mohamanyi 3 napig nem jut mohához, először elszürkül, aztán töpörödni kezd, végül egészen eltűnik. Ki tudna itt segíteni? Én lehet, hogy tudok. De, hiszen a fatuskók nem is tudnak beszélni. Persze, hogy nem. Kivéve a beszélő fatuskókat. Gyerekek, akkor most segítsek vagy sem? Megkérnénk. A dolog elég egyszerű. Véletlenül van rajtam egy egész kevés moha. Na most, ebből a kevésből akár sokat is lehetne varázsolni a mókás mohamondóka módszerrel. Figyeljetek csak, megmutatom.
Könnyű árontani, ilyenkor mindig más lesz Mohásnám én. Azért hívják mókásnak ezt a módszert. Nincs kedvem nevetni. Megpróbálom újra. A fatuskó ismét dünnyögni kezdett, pontosan úgy, mint az előbb. Az! Mindig valami apróságon múlik, hogy sikerül-e. Varázslatos, varázslatos, varázslatos. Annyi mohát kapsz, amennyi csak akarsz. Ha munkád van, még ide is költözhetsz, ide a zsebembe. Nagyon kedves tőled. Hogy ez mennyire megható. Nem lenne kedvetek felköltözni a kupacunk tetejére? Pompás kilátás nyílik onnan az elhagyatott rétre. Ezt mindenki jó ötletnek tartotta. Tényleg szép a kilátás. Ezt a nap is hallhatta. Mielőtt eltűnt volna a látóhatár mögött, bíbor színű kalapjával még odaintegetett nekik. Jé, te csupa moha vagy. Igen, pedig nem is szerepeltem ebben a történetben.